Szeretettel köszöntöm csatornám nézőit, hallgatóit. Most Muhiból jelentkezünk, a Muhi emlékműnél vagyok, amely emléket állít az 1241. április 11-12-i ütközetnek. Ahogy az előző videóban már elmondtam, ugye a magyarok itt csatát vesztettek, egy nagy ütközet volt, mind a kettő fél egyébként komoly veszteségeket szenvedett. Viszont, ami nagyon fontos, hogy Béla el tudott innen menekülni, és északra, ahogy leírják a források, Lengyelország felé vette az irányt. Ez pedig azt jelentette, hogy innen, ugye, északi irányba, valószínűleg erdőségeken, kietlen területen át eljutott Gömörbe, ugye, és a néphagyomány őrizte meg igazából az ő menekülési útvonalát. Vannak olyan történetek, amik inkább misztikusak, ilyen Diósgyőrbe, hogy maga Szüböthely üldözi negyedik Bélát, de vannak viszonylag reális képek, ilyen például az, hogy Bükszentkereszt mellett Lófő tisztásnál megütköznek még olyan mongol csapatokkal, akiket ugye, Batu negyedik Béla üldözésére küldött. Ugye, onnan annyit tudunk, hogy valószínűleg Bélapátfalvára mennek, de ott a Ciszterci kolostorba megáll Béla, állítólag ott is megütköztek mongol erőkkel, és onnan pedig ugye Járdán házától Ózdon át a mai Szlovákia területén, ugye Torna, Görgő, Szádelő felé menekül. Ezeket a történeteket akkor részletesen fogom ismertetni. Itt vagyunk Ózdon, a Cipó kő emlékműnél. Ugye van ez a monda, hogy negyedik Béla király itt pihent meg a Vasvárhegy aljába, és kiejtette a cipőt a kezéből, és itt állt meg, és ennek az emlékére készítették ezt az emlékművet. Sajnos most nagyon havas, de azért kiolvasható az emlékműnek a szövege. Tehát, ahogy az előbb mondtam, Muhi után állítólag Diósgyőrben, Diósgyőr felé vette az útját, és ott szállt meg a Diósgyőri várnál, és állítólag maga Szüböthely üldözte negyedik Bélát, aminek azért nem nagyon lehet hitelt adni, hiszen Szüböthely ugye a főerővel Pest felé haladt. Elképzelhető, hogy inkább egy kisebb mongol csapat vette üldözőbe az uralkodót. A következő hely, amit mondtam, lófőtisztás, Bükszentkeresztnél van, ahol egy emléktáblát is állítottak negyedik Bélának, és onnan, ahogy már mondtam, Bélapátfalvára, a Ciszterci kolostorba menekült, ahol szintén csatároztak a mongolokkal. Következő hely, ahol az uralkodónak egy emlékkápolnát állítottak, ez Járdán háza. Ott láthatunk egy kis kápolnát, ami előtt korábban állítólag egy kereszt állt. Járdán házáról negyedik Béla Ózdra menekült, ahol a Cipóhegy, tehát a Cipókőnél van egy monda, miszerint a Vasvárhegy lábánál Béla nagyon éhes volt, de a cipó kiesett a kezéből, és ezt az emlékművet fogjuk látni. Sajó-Németiben is van egy negyedik Béla kápolna, amit szintén a menekülésének emlékére állítottak, ez már Ózd után van,
És amiről hallunk még, ugye ez a szádelő vagy torna görgő, itt több monda maradt fel negyedik Béláról. A szádelőben állítólag egy szurdokban húzta meg magát, és az egyik barlangot egyébként Ernyei barlangnak neveztek. Ez volt ugye Ernyei Istvánról elnevezett barlang. Elképzelhető, hogy itt húzta meg magát Béla, illetve van egy másik barlang, amit pedig Király barlangnak neveznek. Állítólag azt a forrást, ahonnan negyedik Béla ivott, azt Királykútnak neveztek. Ott találkozott egy Bebek nevű lovásszal, aki elmesélte, hogy elődje, a Nagy Attila király, egyik hadvezére, Dengicsik itt halt meg, mert a lovával egy szakadékba zuhant.